Kazahsztán. Na az aztán. Legálisan egy kicsivel jobb. Ez nektek szar, nekünk annyira nem. Hops, jó? Welcome to Kazahsztán. Újra. Houston. We have a problem here. Oh, yeah. Almaty, köst fel a gatyádat, mert jövünk. Valahogy kibírom egyszer. Jó reggelt Biskek, jó reggelt testvéreim az útban. Itt vagyunk a reggeliző szekcióban, itt a Hotel Futuróban. Amúgy nagyon pöpec hotel, nem volt olyan olcsó, 60 euró volt, 58, valami ilyesmi, de itt vagyunk a fővárosban egy, aránylag tök jó helyen, a város szélén, amúgy a központban még durvább lett volna, de nézzétek csak, van ilyen kávé. Ilyen kávé van, és ilyen eszpresszót fogunk inni, és mutatom a választékot, tehát azért ahhoz képest, hogy milyen egy kicsi hotel, nézzétek csak, van mindenféle apple juice, limonádé, kompót, croissant, mindenféle finomság. Ez olyan, mintha ilyen húsleves tenné, csontleves, csak ilyen belecsavarva tésztába. Itt is van mindenféle. Tonhalas. És itt van a cseresznye, meg a többi mindenféle gyümölcs, és ezt teszi Alpár azért. Egy kis krumpli is van, Attila, nézzétek meg a lazaszból. Café latte is belenyomtam 2 eszpresszót. Café latte, dupla espresso, hogy jól induljon a nap. Na, eszünk, pakolunk, többit már tudjátok, találkozunk az úton. Egy perccel később. Indulások vannak, nagy erőkkel, és tartozom a tegnapról még adatokkal, úgyhogy azt gyorsan el is mondom. 274,9 km, 3,9-es fogyasztás, 3 óra 25 perc és 80 km/h átlag sebesség, úgyhogy ez volt a tegnapi mérlegünk. A mait még azt nem tudjuk, hogy mennyi lesz, de majd igyekszem nem elfelejteni délután. Közben Attila már elment. Na még egyszer. Jó. Most már minden zsír. Irány. Újra Kazahsztán. Na az aztán. Hogy tetszett a tegnapi jó tanácsadós, beszélgetéses különkiadás? De azért Biskek nagyváros, kíváncsi vagyok, hogy most hogy fogunk innen kimászni. De reméljük, hogy még nem olyan durva a forgalom így reggel 4:11-kor. Na de meglátjuk mindjárt, hogy mi a helyzet. Elméletileg Romániába is már behozzák ezt a törvényt, ami van már nálatok Magyarországon, hogy lehet előre menni a sorok között. Nem mint hogyha eddig nem mentem volna előre, de azért legálisan egy kicsivel jobb lehet. Hogy elindult a kamion. Nagyon komolyan elindult a kamion, de pontos ével, szigorúan. Srácok, a kínaiak leküldték a green cardot, a zöld kártyát, amivel be tudunk menni Kínába, úgyhogy tényleg most már úgy néz ki, hogy összejön ez a nagy terv, ez a be nem tervezett terv, de legyen úgy, na tényleg most már nagyon beleéltük, mi is, ti is, mindenki magát. Ezen még átérünk? Attila átért? Nem ért át. Gulu úgy döntött, hogy itt nézzük meg Biskeknek a külvárosát is, hogy azért, ha már belváros nem néztük, akkor a külsőt nézzük. Na, semmi extra igazából, de valahogy kivarázsol innen a Cityből. Hál' Istennek, hogy nem a nagy forgalomban, mert itt annyi útépítés volt a tegnap, káosz volt, de tényleg hopszi, egy fekvetős rendőr, csak 4 órát ad vagyis a szállásig. Kíváncsi vagyok, hogy mennyi lesz maga a határátkelés, de 2 óra minimum szerintem. Bár van kazah biztosításunk, és úgyis meg kell csináljuk a temporary importot is. Na, fene tudja majd, mikor odaérünk, kiderül. Amúgy köszönöm szépen Kis Jánosnak, hogy megírta azt a filmet, amelyikről beszéltem. Valóban az a film volt, és az a durva, hogy én ezt még nagyon gyerekkoromban édesapámmal néztem,
Nekem csak ennyi maradt meg belőle, amit elmondtam, és ő tudta, hogy miről van szó, úgyhogy ha hazamegyek, újra fogom nézni. Nem egy óriási nagy Steven Spielberg vagy egy hollywoodi produkció, de jó emlékeket ébreszt bennem, mert hogy azóta is kerestem ezt a filmet. Fú, most nem jut eszembe a neve, angolul Easy Wheels, vagy valami ilyesmi, fene tudja. Mi van itt? Jó. Ez nektek szar, nekünk annyira nem. Mit szóltok amúgy? Kicseréltem, jött egy ötletem már régebb amúgy, hogy ezt a 1 minute later, 1 hour later, bla bla bla, ezt a spongyavos cuccot kicserélni egy kicsit autentikusabb, hazaibra. Milyen szerintetek, vagy túl van tolva? Különben nem is érdekel, hogy túl van-e tolva, nekem tetszik, és ez a lényeg. Úgyis azt írjátok, hogy legyek önmagam. Ez vagyok én. Egy perccel később. Na srácok, hát a Google. Köszi Google. Jó, eddig jó. Hops, jó. Jó lesz, gyere. Hátsó fékből tartsod, azaz. Össze Attila, hol vagy? Na, egy kis Biskek offroad. Yeah! Rejtett kamerás felvétel innen a kirgiz határról. Gyorsan megyünk útleveleket intézni. Remélem hallotok, aztán majd jelentkezünk a túlsó oldalról, mert az igazság és az Alpás Motor Adventure is oda át lesz. Van, bá. Egy óra múlva Eisze. Welcome to Kazahstan. Újra itt vagyunk. Körülbelül 40 percet tartott, kutyával megszagoltatták a csomagokat, kinyitották, nem volt benne egyértelműen semmi olyan, amit nem szabad, úgyhogy már itt is vagyunk a kazak oldalon, és csapjuk. Leesett a mikrofon! Na, szóval csapjuk Almatig, majd az útról jelentkezünk. Csumi! Na, srácok, reméljük nagyon-nagyon, de tényleg nagyon komolyan reméljük, hogy Marika nénit is átengedték a kirgiz-kazak határon. Nekünk még van 3,5 órán 217 kilométerünk a szállásig, közben egyet tankolunk a jó olcsó benzinből. Amúgy dumáltunk egy nővel, ott a fekete kocsi az övé, amúgy pont, és képzeljétek el, hogy ez az övék a biznisz, csempészik a benzint, gondolom ez ismerős azért párotoknak, mármint nem azt mondom, hogy csempészek voltatok, hanem maga a módszer, és a lényeg, hogy kérdeztem, hogy hányszor megy egy nap, azt mondta, hogy egyszer jön és olyan 100-150 liter benzint visz át a határon, mert hogy fél árba van itt Kazahsztánban, és na, ebből él meg igazából. De az érdekes, néztük, van rengeteg ilyen régi, az a kocka Passat, nálunk úgy hívják, hogy passzúj Passat, nem tudom nálatok, hogy hívják, mindegy. És a lényege az egésznek, hogy akkora hátsó rugók vannak, olyan magasak az autók, és amikor jönnek szembe-vissza, akkor mindegy, egy lowrider le van ültetve mind a fene. Na, de hát ez nem egy új keletű dolog, nem ők találták fel se a kazak, se a spanyol viaszt. Úgyhogy ilyen is van még itt. De hát az emberek leleményesek, feltalálják magukat, tudjátok, a kiskapukat. Székelykapun is van a nagy székelykapu, és a kicsi székelykapu. Boldog szülinapot, Liszkovics Ocó! Nőjé nagyot, mint az a Hammer limuzin. És innen is üdvözlöm Bözsi nénit, kezit csókolom, és nagyon szépen köszönöm, hogy a fiával együtt néznek. Jó egészséget kívánok, és a nótacsokor meg a kívánság koszorú összes számát küldöm Bözsi néninek. És Marika néninek egyértelműen. Na bátyáék, nényék! Teletankoltuk a mocikat, fincsi, nagyon olcsó 95-ös kazak benzinnel, és még van 3 óra 15 percünk mára, te pedig melegen ajánlom, hogy feliratkozzál, vagy fel legyél iratkozva a csatornára. Jó, ez nem fenyegetés, hanem baráti ajánlat. Na, elméletileg minden zsír, úton vagyunk, mind a lószar. Közben igyekeztem válaszolni egy jó pár kommentre is. Nagyon sokan írtok, nagyon vagány, ne vegye senki a szívére, hogyha véletlen az övére csak egy like jut, mert nem mindig tudok mindenkinek válaszolni, sok idő
posztolni is kellene sokat Facebookon, de ennyi sikerül most. Plusz még vágás. Na mindegy, nem is tudom ezeket miért mondom. Ölellek titeket az egész bandát, az összes testvéremet, unokatestvéremet, és aki lájkolja ezt a videót, annak egy Rico Sanchez Gypsy Kings koncertbelépőt fogok elküldeni galambostával, reméljük, hogy odaér. Végre dombok Kazahsztánba, ilyen is van? Ha el se hiszem, hé! Testvéreim, az útban lenne egy nagyon nagy kérésem, igazából nem is nagy, egy kattintás az egész. Ugye mindig mondjuk, hogy iratkozzatok fel, mert nekünk youtubereknek ez nagyon sokat jelent. És van egy nagyon-nagyon jó barátom, Motopanda a csatornájának a neve, és a Grand Canariás videóban is már kértem, hogy létszi, aki úgy gondolja, az iratkozzon fel. Most is ugyanez a kérésem, tényleg szívvel, lélekkel, odafigyeléssel, meg precizitással készíti a videóit. Mivel hogy megyünk Kínába, aktuális a téma, a kínai motorokkal foglalkozik többnyire, úgyhogy tényleg srácok, fiúk, hölgyek, urak, asszonyok, férfiak, apró jószágok, everybody, tuturor, mindenki, léci, leírásba le fogom tenni a csatornájának a linkjét. Nagyon szépen megkérlek, hogy segítsétek ennyivel a barátomat, mert biztos jól fog esni neki. Rând vreau să zic bună ziua pentru toți urmăritorii mei români și vreau să mulțumesc susținerea dumneavoastră pe canalul meu, energie pozitivă și comentariul care dați totdeauna. Vă mulțumesc că sunteți alături de noi, vă urez vizionare plăcută, haideți să mergem tot înainte în această aventură. Mulțumesc tuturor! 50-es sebességkorlátozás van, és nagyon betartja mindenki, én pedig figyelem az eget, mert hát ha fent van valami drón és nézik, hogy vonalon előzöl, ugyanígy jártak rokkék is, és kaptak ott büntit is, úgyhogy nem volt olyan brutálsok, de na, most nem hiányzik még egy fél óra itt a rendőrökkel, vagy ilyesmivel, de nem írtam, hogy miért nem lehet előzni. Drón, hol vagy? Én nem mentem át a vonalon. Láttátok? Bár a vonal hosszú, nem magas. Napi kvíz következik. Első kérdés, poénos első kérdés. Szerintetek Marika néninek mi lehet a vezetékneve? Univerzál Marika például. És a komolyabb kérdésem az, hogy írjátok meg tiszta kíváncsiságból, hogy egyértelműen rajtam és Attilán kívül milyen, vagy kiket követtek még YouTube-on. Lehet motoros, lehet autós, lehet akármilyen. Kíváncsi vagyok, hogy mi van a palettán még nektek, azok a youtuberek, akik még izgatják a fantáziátokat. Na, két kérdés fel van adva. Tessék kommentálni. Houston, you have a problem here. Lánc baszket. Na az. Nem, kuplunk. Romania. Hungary. We are Hungarians, but we live in Romania. Ah, the both then. Ah, yeah. Oh, shit. I have. But for my bike I have a double. I'll show you. Come. Is here. So I have the double just in case I have the same problem. I just connect and. But this one is for mine. The length maybe. Yeah, original. Yeah. Oh. Hát nem lehet ezt. Hát ez cumi srácok, ezért van nekem befűzve ide még egy, ez az, és lemegy egészen
ide, ott van ne. Bisschen, bisschen. Wait, I have. Свободным ходом долго. Не нажимаем вообще. I have. Что, не хватает? Moment. I have a... Сейчас у него подскажут тебе. у него есть инструмент. У него побольше. Окей. Два инструмент. Инструмент. Профи. Let's go. Опа. 내가 많이 들어오는 거 Sikerült, kacok! Perfect, original. Check. Almat is good. Чуть-чуть отрубили. Yeah, just set a little bit. Yeah, set this. Real True Adventure. I have this for 5 years in Kazakhstan. I buy this bike in Kazakhstan. I have my friend ist auf sein Name zugelassen, Bike. Und I fly to ich stehe in der Garage. Und ja, I have in German auch BMW, den BMW 800. Yes. Aber zu viel Zeit braucht man, also hier. Ich habe nicht so viel Urlaub. Ich habe nur einen Monat Urlaub. One month. Und wenn ich 2 Monate hätte, bin ich auch selber gefahren. Und Wiesen, Russia, ne? Russian Problem? Grenze? No. Telefon? No, GPS. Oh. 2 hours. Police stop, people very happy. Visum, 6 Monate, 400 Euros. Meg volt egy gyors kupplungbovdencsere. Kellett még egy fogó, milyen jó volt nekem. Azt mondja szegény fickó, hogy vagy 2-3 motoros is elment mellette, senki nem állt meg, úgyhogy szégyeljétek magatokat. Na, de mi, amit tudtunk, segítettünk. Amúgy itt született Kirgisztánban, de Németországban él. És Kirgisztánban, hülye vagyok, Kazahsztánban. És itt van egy ilyen motorja, egy haverjának a nevén, és azzal nyomul Transalp 700-as, azt hiszem. Na, hát erre való a motoros közösség, meg az emberek, hogy segítsenek egymáson, mert ma neki, holnap nekünk, úgyhogy... Mondjuk én is jártam úgy, hogy benzin nélkül maradtam a román autópályán, és le volt rakva a sisak hátul, ugye a hátsó keréknél az az univerzális jel, hogy baj van. Aztán olyan szépen mentek el mellettem a motorosok, ahogy csak kell, de megoldottuk, segítettek autósok. Na, nyomjuk tovább, még 2 óra 15 perc, 125 kilométer van hátra. Oh, my friend. Thank you. Spasiba. Megálltunk egy gyors pisi szünetre, megállt mellettünk egy autó, kérdezte, hogy hova megyünk, van-e hol aludjunk, minden rendben van-e, és adta, képzeljétek el, 6 darab Red Bullt nekünk ajándékba. Úgyhogy köszönjük szépen az ismeretlen idegennek, megyünk tovább. Most néztük meg a hátsó gumimat, lehet, hogy Almatyba egyet cserélek, mert aztán Kínába vagy Mongóliába ki tudja, hogy kapunk-e, hó kapunk, hó nem kapunk. Nézzétek meg,
azért most már fogyogat, van még rajta husika, Rally STR, de jobb, ha kicseréljük az aztánba a KTM-nél, vagy a BMW-nél, meglássuk, ahol találunk gumit, kap egy hátsót, az első még nagyon jó, úgyhogy. De az Attiláé, ez a Dunlop, ez nem kopik, nézzétek csak. Nem kopik ez a gumi, kemény, mind a kő néha, de ezen még annyi husi van, hogy még egy antivegetáriánus is jól lakna a husikájából. Na, megyünk tovább, Almaty, köst fel a gatyádat, mert jövünk. Csókolom, Marika néni! Hú, mennyi Marika néni van itt Kazahsztánban, hé? Lehet ide falusi származék. Welcome to Almaty. Ott a tábla. Egy akkora forgalom, már 2 olyanon átjöttünk, hogy édes Istenem. Dénest ismerem. Még van 17 kilométerünk, 33 percet ad rája. Szóval még van itt azért, amit kanyaringózni. Valahol jobbra kell sírülni. Nem tudok, édesanyjáé. Na mindegy, megyünk előre. Megyek előre, nem nézek hátra. Mr. Nobody, nagyon bírom. Jó, nyomja. Na még 15 perc, srácok, hogy bírjátok? Rohadt meleg van, 34 fok. Már a ventilátor is nyomja minden felülről, a kocsik is, a mindenség is. Úgy várom, hogy elérjük azt a hotelt, mint béka az esőt. Na testvéreim, az útba valahogy össze-vissza átverek, oda néz, hát azzal mit csinál a kocsinak az eleje? Hú, de menő! Attila! Mindegy, majd megmutatom neki a videóban. Nézzétek meg, hogy hullámzik, beszarás! Na, valahogy átverekedtük magunkat itt a témákon. Almaty hatalmas városán, amennyire érintettük, de hát még bennebb szerintem még durvább. És egy kemény perc és 300 méter múlva, jó, meg azt mondtad, Alpár, vissza megérkezünk a szállásunkra. Gyertek, na, ha lejár az időnk. Hú, hogy nem szeretem ezeket a nagyvárosokat. Milyen jó nekem ott Székelyszentudvarhelyen, a kicsi 30-35 ezres városkába azért. Ott nem kell ennyit baszkódni 35 fokba a forgalomba, az tuti fix. Valahol itt van. Ez az? Ez az. Ez az. Na ez az. Ez az. Ha ma mondjak adatokat, csak állítsam meg, mert felfőtt szegény. Na azt mondja, testvérkéim az útban, hogy egyszer adj egy ötöst, itt vagyunk Almatyba, 243,4 km, 4,3-as fogyasztás, 3 óra 9 perc, egy határ és 77 km/h átlagsebesség, és 35 fok. Hello, nice to meet you, Alpár. GoPro? No, DJI, the best, GoPro is shit. Nos, kacok, megvan a szobánk, 300 valahányas. Visszük fel a cuccokat ügyesen, van lift, nem kell cipelni. És jöhet egy jó kiadós tusolási Auris. Hölgyeim és uraim, völgyeim és utaim, ez itt a szobánk, a 301-es, hogyha valaki itt van, kopogjon be. Gyönyörű szép a szoba, kezdjük a fürdővel, akkor a hely van, hogy csak be kell rakni a kártyát, jó? Azt elfelejtettük. Na, így néz ki, de van villany, esküszöm. Fürdőköppeny, hogyha fürödnénk. És ez itt a szoba, hölgyeim és uraim, nézzétek meg milyen
tágas, ki tudunk pakolni, rendezni a sorainkat. 3 éjszakát fogunk itt tölteni, és 200 euróba került a 3 éjszaka 2 főnek reggelivel. Főváros, nincs mit csinálni, de amúgy, hogyha... Nem főváros amúgy. Ja, igaz, Rendőrváros. most már nem Csak azt főváros. tegyük már hozzá, hogy muszáj ez a 3 nap, és muszáj egy jobb szobába, meg ki akarunk mosni, és itt van mosó, hogy mondják ennek? Laundry service. Szép, Szép magyarul. magyar szószékely. Na, úgyhogy itt leszünk, ma csillezések, holnap BMW, talán KTM, vagy valahol gumi a Nordenre, Ragnarra, és városnézés, meg meccsnézés is, mondjuk én nem vagyok nagy focis, de Attila igen, úgyhogy megígértem neki, hogy egy jó hideg sör társaságában megnézek vele egy meccset. fizetem. Valahogy kibírom, viccelek. Jó srácok, köszi, hogy eddig velünk tartottatok, tartsatok velünk holnap is, azután is, és mindjárt megyünk, hova megyünk? Kivenni pénzt. Azt is, de megyünk Kínába, kisapáim, Tetszik Almat? yeah! Ezt elmondtad a videóban, mondom. Hát, amit láttunk így belőle. Az út nagyon jó volt. Jó volt az út, nagy forgalom volt, és 35 fokok az úgy annyira nem csíptem, de ez van. Itt vagyunk, egybe, Yeah. és yeah.